nézzünk a Gold Coast Show-ra, ami ausztrálok nyaraló helyének egyik legnagyobb, hanem a legnagyobb fesztiválja, és 1906 óta rendezik meg minden év augusztus végén. Itt van rengeteg ilyen showback stand, ahol mindenféle játékot, meg cukrokat kínálnak gyerekeknek, kifizetsz egy zsákot, és ők raknak bele azt, amit akarnak, szerintem olyasmi, mint a Zsákba Macska. Itt elvileg ez egy nagy szenzáció. Voltak a fesztiválon természetesen ételárusok is, akiknél finomabbnál finomabb kajákat lehetett megkóstolni. Én éltem is a lehetőséggel, és megkóstoltam az ausztrálok leghíresebbjét, a Dagwood dogot. És az ausztrál fesztiválok kajája Dagwood dog néven egy ilyen virsli tésztállomány. És hát a fesztivál nem fesztivál, körhinták, dodgemek, hintalovak, és mindenféle attrakció nélkül, ami az adrenalint növeli. Én bevallom, egyikre sem ültem most fel, hanem helyette kiskutyákat simogattam, de írjátok meg kommentben, hogy ti felmernétek-e ülni valamelyikre. És ami különlegessé tette a fesztivált, az az, hogy a pónilovagláson kívül voltak más állatbemutatók, simogatók is. Például a hüllőbemutató. A baromfi udvar kismalacokkal és kecskékkel. Lovas bemutatók és versenyek. Medencés kutya bemutató. Valamint kutyasimogató, ami a kedvencem lett. Ausztrál ginger beer.